Mors caprarum concubitoribus! Azt a mindenit már nagyon jól megy. Szép munka, varázslótanoncok. Mors caprarum concubitoribus! Na jól van, gyerekek, mára kijátszottátok magatokat. Kisfiam, lassan búcsúzz el halászkalapos Csibétől, haza kell mennie. Ne, még egy kicsit hadd maradjak, nyakkendős bácsi, kérem. Igen, apa, Lajos bácsi varázsigéket tanít nekünk. Kérlek! Lajos bácsi nagyon aranyos, hogy játszik veletek, de lassan be kell fejezni. Tényleg egész ügyesek ám. Sokat tanultak. Ezt figyeld. Gyerekek, sétáltok a barlangban, egyszer csak rátok támad egy sárkány. Mi a varázsige, hogy elpusztítsátok? Finitus es Draco! Nagyon jó! Most egy boszorkány támad rátok a mocsárban. Őt hogyan kell elpusztítani? Moriven effica! Tökéletes! Most pedig egy cigány a buszon. Terifus cacute! Szuper! Most egy muzulmán az utcán. Na jó, azt hiszem ennyi elég lesz. Nem már! Pedig eskü a muzulmánt pusztító varázsige rohadt jól megy nekik. Maradhatsz még fél óra, de többet nem játszhattok Lajos bácsival. Érte vagyok? Yeah! Mocsi Lajos bácsi! Nem baj, kölykök! Már úgyis megy a híradó. Nézek egy kis tömegoszlatást. Úgy van! Vissed a rendőrt a kurva anyját! Ilyen egy büdös csőcseléket összeszarják meg, hugyozzák a szabadságteren. Na csodálatos! Megidéztük a papát. Ezt kell csinálni? Felgyújtani a rendőröket? Ez lenne a civilizált Ez a viselkedés? rendőrterror. Láttad, hogy mit csinálnak, bazd meg? 56-ban nem csináltak Ne ilyeneket, vettesz ki amiket magadat. most Hát én csinálnak. vele ellentétben éltem 56-ban, és azt egy lapon nem lehet említeni 56-ban 11 éves voltál, ne basz már fel. Ezeket az Orbán Viktor hergelte fel. Az Nevetséges. Orbán Viktor Ez hergelte fel. nevetséges. Apa, miért ilyen mérgesek az emberek? Igen, nyakkendős bácsi, mi történik a tévében? Miért bántják egymást? És ki az a Gyurcsány Ferenc? Az egy rossz ember? Hát ez mind nagyon nehéz kérdés, gyerekek, kivéve a gyurcsányosat. Ez politika, tudjátok? Politika? Mi az a politika? Hú, ez nagyon bonyolult téma, de semmi gond, nektek egyáltalán nem kell ezzel törődnötök, meg most ezen aggódnotok. Ez ilyen felnőttes dolog, de minden rendben lesz. Inkább játszatok, jó? Oké, mit játszunk? Hé, kölykök, ne higgyetek neki. Micsoda? Nagyon is féljetek, aggódjatok. Nézzétek azt az apokalipszist, ami ott megy. Emlékezzetek erre, égjen be a retinátokba, mert ez lesz a végzetetek. A következő 20 vagy 30 év, amiben felnőttök, mind ennek a kibaszott földi pokolnak az utórengése lesz. Ez a lehangoló mocsok szépen lassan urrá lesz az egész életeteken, akár akarjátok, akár nem. És egy idő után már az egyetlen, ami rövid távon orvosolja a nyomorúságotokat, hogy másokkal közösen röjelhetitek a többi embert körülöttetek. Ezt hívják úgy, hogy politika. Azt akarom, hogy a rettegés, amit most éreztek, legyen az első emléketek róla. Ó, olyan kis hullámos chips. Kérhetek? Azt hiszem, most már haza szeretnék menni. Megyek én is veled. Úgy örülök, hogy végre hazajöttél, de aztán mesélj, mik történtek mostanában? Nem sok. Megházasodtam, de már nem vagyunk együtt. Kb. Ennyi. Ez a tempó mostanában. Miért nem lepődöm meg? Megházasodsz, elválsz. Megházasodsz, elválsz. Több gyereket ne kelljen vállalni. Neked sincs gyereked, Lajos bá. Az más. Az csak azért van, mert mi utáljuk egymást az asszonnyal. Undorodom a nejemtől. Annál nincsen férfiasabb és viccesebb. Hékás, tudod, kit rühellek? A nejed? A nejem! Elmentem szarni furcsán sokáig. Lajos bá meddig marad? Csak benézett, mindjárt indul. És a papa? Mióta megjöttem, csak ott ül a fotelben és mered maga elé. Minden rendben van vele? Ó, jaj, hát ő most nem megy haza. Azt hittem, ezt tudod. Nem megy haza? Nem, most nálunk lakik. De hát mi van a saját házával? A város szélén lakott mindig is. Igen, de most ugye pár hete odaépítették a szomszédba ezt a bűzgyárat. Hogy egy micsodát? Bűzgyárat. Nézd csak, pont itt van a reklámfilmecskéje. Aranyos lámák! A legfinomabb sajtok, random fazon az utcáról Gucci mintás pólóban, vagy a nyugati tér. Egyik se lenne ugyanaz, ha nem lenne olyan büdös, ahogy megszokhattuk. A bűz pedig a közhiedelemmel ellentétben nem az égből pottyant ajándék, valahol gyártani is kell. Itt jövök én a képbe. Üdvözlöm Önöket! Én vagyok a bűzgyáros, és van egy jó hírem. Úgy döntöttem, Nyakkendősvár lehet az a szerencsés város, ahol legújabb gyáramat felépítem. A gyár istenverte büdös, de Önök ebből mit sem fognak érezni, hiszen a város szélére építem, ahol nem lakik senki. Kivéve egy öregembert, aki már amúgy se jönne sokáig. A gyár egy csodálatos, mesés hely, ahol kizárólag harmadik világból behozott rabszolgáink dolgoznak, az ungabungák. Köszönjetek, srácok! Hát nem kedves, éjbérért dolgoznak és imádják. Jó ég, hát ez rémes. És a papának ezért nincs hol laknia most? Ott pityerek szegény. A házikóm. Hip, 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 hip.
Ne aggódj, fiam! Én nem hagyom cserben a papát. Már intézkedtem is az ügyben, és megtaláltam a tökéletes megoldást. Na hát, apa. Íme a megoldás! Nyakkendős lúd! A Nyakkendősvári Tisza-sziget elnöke, és ami a legfontosabb, a Tisza helyi képviselőjelöltje 2026-ban. És ez hogy segít a papán? Amikor nyakkendős ember elmesélte ezt a szívszorító történetet az apukájáról, hogy ez biztos beszél. voltam benne, hogy hangot kell adnom ennek a történetnek. A történetnek hogyan veszik semmibe egy egész életét végigdolgozó kisember érdekeit egy lelketlen, büdös nagyvállalattal szemben. A tervem egyszerű, de nagyszerű. Facebook posztok, országos sajtóvízhang, tüntetések, petíciók, botrányba fulladt lakossági fórumok, ahol pár kopaszabb, inkább mi hazánkosnak tűrő fazon csúnya szavakat kiabál be. Ez lehet helyben a legfontosabb kampánytéma, és rövid időn belül egy egész ország fogja követelni, hogy a bűzgyár tűnjön el, a papa pedig visszaköltözhessen. Na, papa, mit szólsz? Hát ez nem hangzik olyan rosszul, azt hiszem. Na, csodálatos. Akkor csak annyit kellene csinálnunk így első körben, hogy kimegyünk a házhoz, csinálunk pár képet, meg videót, azt kiposztolom én, meg kiposztolja a Magyar Péter, és akkor a többi már megy magától. Köszönöm szépen, hogy segít. Még akkor is, ha tiszás. Képviselőjelöltként ez a dolgom, uram. Hangot adni annak, akinek szüksége van rá. Hangot adni annak, akit az útszélén hagynak. Hát ez ki van zárva. Ehhez nem adom a nevemet, bazd meg. Most ez a ház komolyan Gyurcsány Ferenc alakú? Ó, igen, pár éve volt egy kis félretett pénzem felújítani. Gondoltam, így egész csinos lenne. Azelőtt ilyen Horn Gyula alakú volt, de az már elég idejét múltnak tűnt. Hát mondtad, hogy egy kicsit dékás a fater, azzal nem is lett volna baj. De ez? Hát nem kampányolhatok egy Gyurcsány alakú ház megmentésével a választásokon. Ki nyírnának? Jó, hát lehet, hogy nincs a legjobb optikája, de... Optikája? Ez egy fletó alakú ház, baszod. És mi van azzal, hogy senkit nem hagyunk az útszélén? Viszont itt tényleg kurva büdös van. Nem lehet megmaradni. Nekem tetszik. Legalább végre épül valami. Fejlődik a város. Kifejezetten bírom ezeket az ungabungákat. Nekem az a magvas gondolatom van róluk, hogy olyanok, mint a cigányok. Csak tudnak dolgozni. Tudom, az albánoknak is mindig ugyanezt mondod a pékségben. És milyen igazam van. És most mihez kezdünk? Hát, nem is tudom. Még esetleg elmehetnénk a mostani képviselőhöz. Tényleg, ki itt a képviselő most? Hát, ami ebben az országban megy, hogyan lehetne elzavarni ezt a fideszes maffia bandát? Azt mondja meg nekem. Ó, jaj, hát egészen egyszerű, Pirinéni, ide figyelj. Na hát hallgatom. Elmegy szavazni, lesz egy szavazás április 12-én. Április 12. A Tisza párthoz. Aha. Rak egy szép nagy pipát, a Fideszhez meg egy jó nagy X-et. Az majd jól megmutatja nekik, hogy elmehetnek a büdös francba. Mindent letetszett írni. Tisza párthoz Pippo, Fideszhez X. Ez minden, amit akartam, nagyon szépen köszönöm. Ezért vannak a fogadórák, Pirinéni. Minden jó. Halászkalapos, Csibe? Te vagy az? Most már halászkalapos Kakas, Nyakkendős megye egyes számú választókerületének országgyűlési képviselője. Egy fideszes pöcs, és még a Fidesz logót is szégyelli. Fideszes politikus lettél? Az egyesületem neve Családbarát Nyakkendősvár. A pártjáé meg az, hogy Fidesz. A pártom neve az nem lényeges. A Családbarát Nyakkendősvárban nincsenek ilyenek, hogy pártok. Tök mindegy, hogy Fideszes vagy KDNP-s, ez egy pártokon átívelő civil kezdeményezés. Szimpatikus fazon. Na, szóval azért jöttünk ide, hogy elmondjuk, hogy amiatt a bűzgyár miatt, ami most nemrég épült, a papa nem tud létezni a házában. Ó, ezt sajnálattal hallom. Ugyan miért? Mert kurva büdös. És a gyár is az. Na hát, sajnálom, bárcsak tudnék segíteni. Tudsz, te vagy itt a képviselő. Ó, igaz. De ez engem is mélységesen felháborít, papa. Biztosíthatom, hogy lesz pár keresetlen szavam ahhoz a gonosz gyártulajdonoshoz. Csak kerüljön a szemem elé. Nyugodtan menjenek is haza, én meg megteszem, amit tudok, jó? Meghoztam a fagyikát! Bro, ne akadj ki, de nem volt rá csoki öntet, úgyhogy ilyen kis cukorkaszórást kértem, mert tudom, hogy azt is szereted. Épp vannak nálam, várj meg odakint. Ójaj, de elolvad a fagyikád. Várjunk csak, ti jóban vagytok a bűzgyárossal? Hogy mi? Nem is ismerjük egymást. De hát fagyikát hozott neked, és brónak hívott. Azt nem nekem hozta. Ugye? Ismeretlen idegen, akit most látok először. Ja, nem, dehogy is. Ezt annak a fazonnak hoztam ajándékba. Tessék! Fagyika! Köszönöm szépen, nagyon figyelmes. Csak most veszem észre, ti haverok vagytok. Ez teljesen alaptalan. Mi van azzal a képpel ott az asztalon, amin együtt vagytok egy buliban? Vagy azzal a kollázsal a falon, amin együtt járjátok be Toszkánát, és sok-sok életre szóló kalandba keveredtek? Az bárki lehet. Jó ég! Ott egy másik kép, amin együtt isztok turmixot összeillő pólóban. És még a gipszedet is aláírta.
Az a gipsz eddig is rajta volt? Na jó, sajnos a fogadóórának vége. Majd beszélek a gyártulajdonossal, akihez egyébként nem fűz semmilyen viszony. Most mennem kell, viszlát. Ez megnyugtató, biztos mindent megtesz majd. Hát ez mi? Hát ez mi? Most meg együtt tondeveznek el a messzeségbe! Soha életemben nem láttam ezt az embert. Ez az új részegemberbűz még mindig nem elég büdös, így nem dobhatjuk piacra. Pontosan olyannak kell lennie, mint egy részeges alaknak a 907-esen, aki mellédül és random elkezd magyarázni. Még dolgozzatok rajta, és használjátok ezt a képet inspirációnak. Senki nem mondta, hogy bűzgyárat vezetni gyerekjáték lesz. Árpád, legyesz kérlek tovább a drámaian nagy pálmalevéllel. Ó, igen. Bűzgyáros úr, jó napot! Mi a fasz? Csak szerettük volna személyesen is megkérni, hogy telepítse át a gyárát valahova máshova. Maguk meg hogy jutottak át az őrségen? Ó, hát ez könnyű volt. Csak elhoztuk anyukámat, mondtuk, hogy mutasson meg nekik pár vicces képet a telefonján, és hát... Ó, jaj, ne! Bizony! Hiszen senkinek nincs pofája elküldeni egy kedves idősebb nőt, aki épp szerinte vicces Facebook képeket mutogat. Jaj, ez nagyon bolond. Segítséget kérek a képviselőfánkba, milyen és mennyi képviselő kell. Jaj, de ez is jó, neked ezt tetszeni fog. Mától lerakom a poharat, inkább üvegből iszom, úgy kevesebb a mosogatni való. Jaj, nagyon pihent agyúnak kell lenni, hogy valaki ilyeneket kitaláljon. De várjatok, mi nagyon sok ilyen ökörség van, itt imádom ezeket. Komolyan azt gondolják, hogy ennyi elég? Ide jönnek, szépen megkérnek, és majd elviszem innen a gyáramat. Ó, nem, dehogy is. Hoztunk még egy kedves hangvételű petíciót, amit aláírt az egész család. Azt is leszarom. Ó, nos akkor ennyi, másunk nincs. Nem, nincs ez másod. ennyi volt. Helyes, akkor mehetnek is haza. Álljunk csak meg, még nem megyünk sehová. Mi az ott a falon? Az ott csak nem egy tébolyút gonosz terv. Passz meg, előhagytuk a tébolyút gonosz tervet. Azt mondja, hogy bűzgyárat építeni, kurva büdös fegyvereket gyártani, és leigázni a város. Úristen! Az emberek utálják, ha leigázzák őket, ha ez kiderül magának annyi. Milyen kár, hogy sosem derül ki. Bizonyíték nélkül senki nem fog hinni maguknak, a tervet pedig nem tudják kivinni innen. Lefotóztam. Na, nem a faszi. Töröd már ki. Na. Dehogy törlöm. Ne legyél már köcsög. Töröd már ki. Na, please. Nem. Mindjárt ki is posztolom valahova, csak itt csak ilyen esnetem van. De a lényeg, hogy ezt most már úgyis megszoptad. Egy nagy faszt! Leereszteni a ketrecet! Mi a szar? Én megpróbáltam szépen kérni, de ha úgy nem megy... Várjál már, az mi? Az mi ott? Azt nem is láttam eddig. Mi? Mit? Az ott, nézd csak, szemet szúrtott az a szőnyeg. És nem tudtam nem észrevenni, hogy Mekka felé néz. Ja? Igen, az ima szőnyegem. Ima szőnyeg. Igen, én muszlim vagyok. Muszlim? Ja, napi 5, nyomom a rakákat. A rakákat? Ez mit jelent, hogy rakák? Rakákból állnak az imák, igen. Ez ilyen muszlim Mik vannak? dolog. Ilyet nem is láttam még én. Ez a magyarországi muszlim téma, ez teljes vak volt nekem. Hát látod, vagyunk páran amúgy. Van itt egy kis mecsetünk a Nyakkendős téren, meg még pár másik megyeszékhelyen is amúgy vannak ilyen. Na hát. De ne úgy képzeld el, mint egy klasszikus mecsetet. Ezek sokszor csak ilyen kis polgári házban valami bérelt hely, vagy ilyesmi. Aha. Adok majd egy prospektus. Kösz. Tényleg nem tudok erről sokat, de érdekes, úgyhogy tök jó. Na, hol is tartottam? Ja, igen. Akkor majd elveszem erőszakkal. Add már ide a telefont, létszi, különben megöllek. Jól van, kis varázsló tanoncok, most pedig jöjjön egy varázsige arra az esetre, ha megtámadna egy erőszakos muzulmán. Mors caprarum con... Kubi! Honnan ismered ezt a varázsigét? Tori! Ne lodd ki a frékét, kérlek, ne! Busz! Ne! Meghalok! Ilyen furán halok meg! Egy picike puki hanggal. Olyan piszke vagyok. Unga-bunga. Ez tényleg meghalt. Megölted! Ti tudtok beszélni? Persze, hogy tudunk, csak ez a rasszista állat nem engedte, hogy mást mondjunk, csak azt, hogy unga-bunga. De végre szabadok vagyunk! Hála annak a macskának, aki muzulmánokat gyilkol! Ó, de nem, ennek semmi köze a valláshoz, esküszöm. Ez 21. századi keresztes lovag. Nem, ez nem vallásos eredetű konfliktus volt. Én nem szoktam egyáltalán. Jézus a macska képében szabadított fel! Nem hiába imádkoztunk! Szóljon az ámen! Én nem azért Jézus felszabadít! Így történt, hogy az ungabungák szabadok lettek, a bűzgyárat pedig nem sokkal később lerombolták. A papa visszaköltözhetett a házába, amit ráadásul az ungabungák hálából felújítottak neki. Ami pedig engem illet. Nos, én az ünnepek után hazajöttem Pestre. Még nem tudom, mit hoz a jövő, de egy dolog biztos. Ezt a kalandot egy darabig nem fogom elfelejteni.
Hát ez történt velem, amíg nem voltam itt. Na végre! Ide figyelj, nyakkendős macska, amikor megkérdezzük, mi történt veled, akkor nem azt várjuk ám, hogy egy több órás történetet előadj itt nekünk. Kiszakad a hólyagom. Menjél, Benni, fuss! Nehogy bajod legyen. Neki baja van. Benni már az elején mondta, hogy elmegy mosdóba. Erre elkezded mesélni ezt a családi sztorit? Most hogyan menjen el pisülni, mikor levegőt se veszel? Csak mondod, és mondod, és mondod. Nem lehetett közbevágni Ez sem. az, nem lehetett közbevágni sem. És ez egy társasjátékos est kellene, hogy legyen, de hát nem tudjuk elkezdeni a játékot, ha folyamatosan pofázol. El akartam volna mondani a szabályokat, de hát így el se tudtuk kezdeni. Ja, Érted? Én nem itt lakom ám a sarkon, mint te. Én Csepelen lakom. Olyan. Idáig el kellett jönnöm, de nem azért jöttem, hogy ezt hallgassam, hanem hogy társasozzunk. Már csak éjszakaim lesz. Kurva jó. Ja, sajnálom, nagyon sajnálom ötlet Hát van. bocsánat, gondoltam, megkérdeztétek, mi újság? Ó, passz meg, már megint ez a faszi. Mit csinált már megint? Megkérdeztem, mi újság vele. Erre elkezd egy kurva hosszú történetek mesélni 2006-tól. 2006-tól. Én már ott tudtam, hogy ezt baszhatjuk. Abszolút. Ott már lehetett tudni, hogy ez, veszettük. Én mondtam, hogy ez egy fura gyerek. Micsoda? Most már nincs is kedvem társasjátékozni. Hát nekem sincs, ne hülyéskedj. Megölt egy embert. Erről szólt a meséje. Jézus úristen! Megölt egy embert, ez egy és nagyon ezt gonosz ember elmesélte? Egy muszlim csávót. Nem az a Megölte. lényeg, hogy muszlim volt. Ez egy vallási fanatikus. Én nem akarom, hogy ez az ember a lakásunkban legyen. Vagyunk meg! Nem úgy öltem meg, ez egy varázsige volt. Nehogy Ne elmesélj. gyere közelebb hozzám, ne gyere közelebb hozzám. Nem menj Fájt közelebb neki. hozzá, jó? Sikítok, Ne menj sikítok, ha közelebb Mondom, jössz. ne menj Meg közelebb akarom hozzá. győzni, hogy Mondja, hogy ne ne. menj hozzá közelebb. Ne haragudj, testvérem, nem szúrlak meg, ne jegyél meg, csak azt akarom megkérdezni. Tudod-e, merre van itt a metró? Őszintén megmondom, testvérem, hadonászok, de nem ütlek meg. Ne ijedjél meg,